Tövisháti József 1973-ban kezdte edzői pályafutását. Kezdetben az Erkel gimnáziumban foglalkozott a gyerekekkel, majd a gyulasport férfi és női szakágát irányította. 1996-tól 2015-ig a Gyulai Color kosárlabda egyesület férfi csapatát vezette, 2013-tól 2019-ig a gyulasport utánpótlásáért felelős szakmai vezetője volt. A Gyulán sokak által ismert edző Tövisháti József regnálása alatt élte a helyi kosárlabdázás a fénykorát. Az általa irányított gárda 2002-ben és 2005-ben, majd 2006-ban is az NB2-es felnőtt tabella harmadik helyén végzett. Az idén nyugdíjba vonuló edzőkhez arról több NB1-es játékos került ki az évek során. Na, és akkor kezdjük az elején szerintem. Azt az időszakot elevenítse fel, kérem, amikor a kosárlabdával találkozott, ugye ez az Erkeles időszakában volt. Pontosan hogy történt? 1969-ben kerültem az Erkel gimnáziumba, és először ott találkoztam a kosárlabdázással, vagy a kosárlabdasporttal, és Szigeti tanár úrnak köszönhetően ott szerettem bele tulajdonképpen a kosárlabdázásba. A kezdeti időszakban tehát fájdalmakkal küzdöttem, mert ilyen serdülőkori problémák voltak a növekedéssel kapcsolatban, mind a két térdem fájt, de hát így is vállaltam azt, hogy járhassak edzésre. Mondjuk ez 3 év után megszűnt. Hát ott szerettem meg a kosárlabdát, nagyon jó társaságba kerültünk. Igaz, hogy 1 éve idősebbek voltak, akikkel együtt edzettünk, de hát maga a közösség is egy csodálatos volt, és hát nyilván a játék az meg teljesen magával ragadott. Azért egy teljesen más időszakban volt ez, ugye, mint amit mondjuk a mai nap megélünk, hát itt rengeteg lehetősége van egy fiatalnak, akármilyen sportágat választhat, annyit kosarazhat, amennyit csak akarhat, de régen ez hogy működött? Hát régen meghatározta az a két terem a lehetőséget, ami volt a városban, mert volt az Erkel gimnázium, vagy kis terem, meg volt a szakmunkás képzőbe egy valamivel nagyobb terem, de egyik sem volt szabványméretű kosárlabdapálya. Viszont mi bejártunk a lányok edzésére is, tehát mindenféle edzésen mi részt vettünk, függetlenül a kosárlabdától. Mi súlyzózni is bejártunk atlétákhoz. Tehát abban az időben a sportolók ismerték egymást, mert vagy egymás után következtek az edzések, vagy kint pályán, mert tulajdonképpen szabadtéren játszottuk a bajnoki meccseket. Tehát ott egymásnak szurkoltak, atléták, kézilabdások, tehát akkor szinte egy család volt az egész sport, gyulai sporttársadalom. Ez utána hogyan tudta kinőni magát ez a dolog? Hát mondjuk itt még vissza kéne menni még korábbi időszakra, itt Szigeti tanár úr és Kovács tanár úr nevét is meg kéne említenem, hogy a 60-as években ők voltak az edzők, a fiúknál Szigeti tanár úr, a lányoknál Kovács tanár úr. Párhuzamosan a szakmunkás képzőben pedig a ifjabb Krisztián László, és tulajdonképpen ők vitték a kosárlabdázást. Krisztián László volt a NB3-as csapat edzője, hát mindig vérre menő csaták mentek a két tanintézet között, a Szigeti tanár úr csapata, illetve a Krisztián tanár úr csapatai között, ott mindig vérre menő, hát általában össze is vesztek mindig az edzők is. Játékosként egyébként meddig kosárlabdázott? Hát tulajdonképpen még 42 évesen is beálltam egy mérkőzésre, mert akkor már a Kolornak voltam az edzője, egy nagykörösi mérkőzésen. Kevesen mentünk el, és ott mindjárt megsérült az első fél időben az irányító. És akkor miután kevesen voltunk, meg fiatalok ültek a kispadon, akkor vállaltam, hogy én is beállok. Tehát minden mérkőzésen vittem magammal abban az időben szerelést is. Volt igazolásom is, sportolós is, mindent, hogyha bármikor ilyen helyzet előadódik, akkor tudjak segíteni.
És akkor sikerült egy ilyen hosszabbításos meccsbe, ott kikaptunk 100-200-ra, de még egy hosszabbítást is végig kellett. Tehát az egész második fél időt, tehát akkor tulajdonképpen ott fejeztem be a kosárlabdát. Hát korábban már megsérült, Csabán játszottam MB2-be, ott megsérült először az egyik térdem, aztán a másik, és akkor pár évig akkor nem játszottam, majd később ilyen megyebajnokságban azért részt vettem, és hát ez volt az utolsó MB2-es mérkőzés. Ez mikor volt? Fú, ez 2000. Annyira nem olyan régen akkor. Hát minden régen volt már az a baj. Igen, hogy akkor viszonylag egész sokáig még aktív volt. Hát igen, hát tulajdonképpen korábbi években is, amikor edzősködtem, tehát általában ilyen játékos edzőként, még a GS, amikor megalakult 73-ban, akkor igazoltam a GS-éhez, akkor Krisztián László volt az edző, de ő egy év múlva elkerült Gyulára, aztán volt ez is, az is edző, aztán végül én maradtam, és akkor hát hosszú évekig ilyen játékos edzőként szerepeltem. És hát ugye kivette jelentősen a részét és a szerepét ugye az edzősködésből is, itt mik a legszebb emlékek? Hát rengeteg szép emlék van, tehát végül is csodálatos fiatalokkal dolgozott az ember végig. Nagyszerű társaság volt, hát itt kiemelném a 73-74-es korosztályt, ott fiúk és lányok is, tehát ott volt fiúcsapat és lánycsapat is. Nagyon tehetségesek voltak, hát későbbiekben abból a társaságból volt NB1-es játékos is. De a lányok is nagyon sikeresek voltak, csak nekik a pályafutásukat a pénzhiány szakította félbe tulajdonképpen. Mert általában mindig ez volt a probléma, hogy sosem volt mindig elég pénz. Tehát volt abban azt hiszem, hogy ez 92-ben volt, hogy akkor pont a pénzhiány miatt meg is szűnt a női szakág. NB2-ben voltak akkor. Hogyan kellett akkor foglalkozni a gyerekekkel, illetve hogyan kellett most, vagy hogyan kellene most foglalkozni velük? Hát akkor sokkal könnyebb volt minden. Úgy ítélem meg, mert tehát akkor akik jártak edzés, egyrészt sokan is voltak, meg tehát őket nem kellett nógatni, hogy dolgozzanak, nem kellett külön motiválni őket. Hát a mostani gyereket már nem is tudja az ember mivel motiválja, mert ők a szereléstől kezdve mindent megkapnak, tényleg ragyogó helyeken edzhetnek, sokkal több lehetőségük is van, hogy edzenek, és mégis nehezebb. De hát mondjuk ez nem csak gyulai probléma, ezt akár merre jár az ember, mindegy panaszkodnak, és nem csak a kosárlabdában, hanem többi sportágban is, hogy borzasztó nehéz a mai gyerekeket. A régiek azok, tehát azok imádtak játszani. Ezek a mostaniak, ezek nem annyira. Tehát van, aki meccsre se jön el. Tehát ami a Sava Borsa, egy, tehát az, hogy edzés eljár, és akkor kijelentő, hogy hát ő meccset ő nem fog játszani. Tehát ilyenkor az ember nem tudja, hogy mit tegyen. Hát rengeteg lehetőség van már nekik talán. És régen mondjuk, aki még csak mondjuk egy-kettő dolog közül választhatott, hogy mi legyen mondjuk, mit csináljon szabad idejében, addig ma már százféle dolog közül választhatnak. Hát valószínű, hogy ez is közre játszik, de szerintem sokkal tartalmasabb szabadidő volt az, amit abban az időben eltöltöttek a fiatalok. Meg én a saját játék, vagy a középiskolás koromból tudom, hogy tehát olyan társaságban voltunk, tehát sülve-főve együtt voltunk. Ott a matektól kezdve minden volt, az öltözőben is például. Tehát nagyon intelligens társaság volt, együtt szórakoztunk. Későbbiekben is ez volt a jellemző, hogy szerettek egymással együtt lenni, a meccsen kívül is. Tehát mindig jó társaságok voltak. És nyilván ez befolyásolja az eredményességet is, hogy ha jó a hangulat, akkor
könnyebb a munka is nyilván, amikor csak vigyorogva megy az edzés is, mert tehát lazán, könnyedén veszik, annak ellenére, hogy komolyan dolgoznak. Hát régebben lánycsapatokkal futottunk a hóba, és nem vett ez okon egyik sem. Most a fiúk még kötélre se akarnak felmászni, nem, hogy, vagy a bordásfalra, nem, hogy nyomja a kezüket. Én inkább kosaroznának, mondjuk az egy jobb dolog lenne nekik. De azt látná az ember, hogy kosarazni jobban szeret, de azt se szereti úgy igazán, mert tehát egészen más a mai mentalitás. De ha már szóba jött a szabadidő, ön mivel szokta tölteni? Hát eddig kosárlabdával töltöttem. Azt is kosárlabdával? Tehát nekem van civil szakmám is, és hát nyilván ami maradt, az mind a kosárlabdája volt, mert heti 3 edzés, korábban volt, amikor még több volt, tehát több csapattal is, hétvégeken meccs, szombat, vasárnap, úgyhogy nagyon ez volt a szabadidő, a kosárlabda. Tehát a hobbimnak éltem tulajdonképpen. Nemrég ugye a Gyula Sport szezonnyitó ünnepségén, ünnepi rendezvényen egy elismerésben részesült, ezt hogyan fogadta? Hát ez elég megható volt nekem, mert tulajdonképpen egy pályafutás vége. Hát nagyon meghatódtam, mert a sportolóim, akik végül is az én kezem alatt nevelkedtek, ott felállva megtapsoltak, úgyhogy nagyon megható volt. És megköszöntem a Gyula Sportnak is, hogy hát lehetőséget biztosított, hogy foglalkozhattam utánpótlással. Rengeteg emlék, ugye ebből gondolom a legtöbb az szép emlék. Van-e, amit megismerhetünk mi is? Hát, a legszebb emlékek közül. Mondjuk volt egy olyan időszak, amikor a megyébe, illetve hát amilyen kupákra meghívtak, ilyen felkészülés tornákra, akkor abban az évben mind a Kolor nyerte meg. Az egy nagyon sikeres évünk volt, és ott nagyon együtt volt a társaság. Tehát öröm volt velük együtt lenni. Meccseken is, szabadidőben is, edzőtáborban is. Tehát egy nagyon jó összetartó társaság volt. Az előbb már szó volt arról az MB2-es csapatról, amit ugye korábban irányított. Hát a Gyula Sport történetében az egyik legsikeresebb csapat volt. Egy kicsit meséljen róluk arról a csapatról és magáról akkor. Tehát tulajdonképpen ez a Kolor Kosárlabda Egyesület, ez 94-ben alakult. Régi kosárlabdások újraélesztették, tehát tulajdonképpen a 70-es évektől a 90-es évekig szinte ilyen túlélés volt az egész kosárlabda Sport Gyulán, mert hol a női szakák, hol a férfi szakák kapott egy kis pénzt, akkor az ment, de mindig elfogyott a pénz, és akkor mindig váltottunk. De akkor, amikor ezt megalakították, ilyen lelkes régebbi kosár, meg olyanok is, akik csak szerették a játékot. Itt Pálinkásné, Máté Kati vezetésével, ő volt az első elnöke. És akkor ők úgy gondolták, hogy elindulnak egy bajnokságba is. Ez a megye bajnokság volt, és akkor ott egy-két éven keresztül ebbe a bajnokságba ők játszottak. De aztán megfogalmazódott, hogy esetleg egy magasabb szinten is elkezdik. És itt volt több edző is, köztük a Szigeti tanár úr is volt a csapat edzője. Majd 96 őszén akkor kértek fel, hogy vállaljam el. És hát tulajdonképpen onnan indult, és egy-két éven belül tényleg meghatározó csapat lett itt a keleti csoportban ez a Gyulai Kolor. És hát rengeteg elismerést kapott maga a csapat is, hogy
milyen szépen szerepel. Sokan jártak a mérkőzéseinkre is. Úgyhogy az körülbelül egy 10 év volt az, ami tényleg azt mondhatom, hogy egy nagyon sikeres 10 év volt. És végig gyulaiakkal, gyulai kötődésűekkel, mert Krisztián László, aki az egyik fő mozgatója volt a gyulai kosárlabdázásnak, tehát ő mindig próbálta talpra állítani. Amikor megrekedt valahol egy kicsit, akkor ő mindig próbált lendíteni, hogy ne maradjon kosárlabda nélkül a város. És tehát ő segített, meg az elnökség is, tehát mindenki mellett volt a csapatnak. Megfelelő anyagi háttérrel, úgyhogy nyilván ezért sikerült egy ilyen periódust. Meg fogok majd kérdezni mást is, de ön szerint maga milyen edző volt? Hát ezt talán nem tőlem kéne megkérdezni. Meg fogom mindenképp mástól is, de ön hogyan emlékszik edzői magára? Hát nem tudom, én tehát mindig elég nyugodt természetű voltam, én nem nagyon akadtam ki. Tehát én azt szerettem mindig, hogy jól érezzék magukat az edzésen is, meg a mérkőzésen is a játékosaim. Hát, hogy milyen voltam, azt majd megítéli az utókor. Akkor szerencséjük volt. Na de aki ennyi éven keresztül részese egy sportágnak, tehát konkrétan tényleg az életét jelenti, őt meghívhatjuk fanatikusnak. Otthon, családja mennyire fanatikus kosárlabda kedvelők? Hát mondhatom, hogy nem nagyon. Nem nagyon. Nem nagyon. Van 3 gyermekem, a középső, egy fiú, az próbálkozott vele, de többiek nem nagyon. Akkor, hogy leült kosárlabda meccset nézni, mindig egyedül maradt? Hát általában. És még így is megmaradt a szeretet, ugye? Hát persze, hát nyilván ez nem... Tehát ezt nem lehet kiölni az emberbe, hát valamit nagyon megszeret, ez lehet bármi. Nálam ez a kosárlabda, hát van, aki orgászni szeret, van, aki más szeret. Tehát azért gondolom, kijártok egy párszor szurkolni, azért volt erre példa, biztosan. Család? Igen. Hát nem mondhatnám. Akkor otthonról szurkoltad, de valahogy biztosan, még hogyha csak az edzői pályafutása során is. Na de azt is megbeszéltük ugye, hogy hát még a 2000-es években aktívan játszott. Megkérném akkor, hogy egy pár dobást mutasson be nekünk, hogy mégis hogy kell ezt igazán csinálni, igazán jól csinálni. De mielőtt a kosár palánkhoz érkezünk, egy korábbi tanítványa, Marsal Ákos is megérkezett a Dürer iskola tornatermébe, aki ma már szintén kosárlabda edzőként dolgozik. Pár perccel ezelőtt tettem egy ígéretet Józsi bácsinak, ezt igyekeztem betartani. Tanítványa elmondta, számos sportoló köszönheti Józsi bácsinak a sporták szeretetét. Józsi bácsival ugye általános iskola 5. korom óta ismerkedtem meg, ő tanított meg a kosárlabda alapjaira. Ő mutatta meg ennek a játéknak a szépségeit, örömeit. Azóta meg töretlenül ugye ő van itt Gyulán a kosárlabdában, ő tevékenykedik, ő fogja meg a fiatalokat. Ahogy így összeszámoljuk, ugye én előttem is már ő a kosárlabdával foglalkozott, már több mint 40 éve foglalkozott ezzel. Hát szívvel, lélekkel oktatott, az érdeklődő diákokat nagyon szerette, vagy kosarasokat, leendő kosarasokat, és ugye mindig próbálta egyébként az életvitelüket is olyan szempontból, hogy sport iránt érdeklődjenek, terelgetni. Mit gondolsz, hogy mi lehet az a dolog, amit Józsi bácsitól mindenki megtanulhatott? Tehát aki egyszer az edzői keze alá került, ő biztosan megtanult valamit. Mi lehet az? Hát én szerintem a sport iránti, ugye a kosárlabda iránti alázatot mindenek előtt, tehát, és a sportszerűséget szerintem az nagyon fontos volt nála. A küzdelem az elvárás volt, de sportszerű küzdelem. És hogy a jó szellemiségben, a jó csapatszellemek kialakítása, ez nagyon
előtérbe került nála. Ezt nem lehet elfelejteni, mint a biciklizést. Valóban nem lehet elfelejteni. A rutinos kosárlabdaedző a forgatás alatt egyszer sem hibázott. Talán egy dobása nem sikerült, de az maximum azért lehetett, mert nem is a palánkra nézett. Az biztos, hogy aki egy büntetődobó versenyre szeretné kihívni Józsi bácsit, annak nem lesz könnyű dolga. De azért még kiállnék egy ilyen büntetődobó versenyre a mai fiatalokkal.